A nyugatért a liberális globalisták és a nacionalisták küzdenek egymással. Máshogy gondolkodnak a kereszténységről, a demográfiai kérdésről, de néha még arról is, hogy mitől nő egy nő, vagy férfi egy férfi. Ez a küzdelem azért meglepő, mert a nacionalizmus ideológiája a liberalizmus szülötte, és egyik sem volt a kereszténység barátja. A mai nacionalisták mégis védelmezik a keresztény kultúrát. De lehet-e nacionalista egy keresztény? Az egyház társadalmi tanítása világos. A haza szeretete és szolgálata a hála kötelességéből és a szeretet rendjéből következik. A szeretet rendje azt jelenti, hogy jobban kell szeretnem azt, aki közelebb áll hozzám. A hazaszeretet ezért a keresztény tanítás része, de ez nem egyenlő a nemzetet bálványozó nacionalizmussal. A nacionalizmus ugyanis egy ideológia, amely a hazát Isten helyére teszi a szeretet sorrendjében. De hogyan jutottunk idáig? A liberalizmusra alapuló nemzetállami gondolat a 19. században élte virágkorát, és leginkább olyan vállaltan keresztény és nemzetek fölötti szervezeteket vett célba, mint a spanyol birodalom, a német-római birodalom, vagy éppen az egyház. A területi határok fontosságát hangsúlyozó nacionalizmussal szemben a nyugati kereszténység mindig univerzalista, azaz egyetemes volt. Mert Jézus Krisztus parancsa szerint minden emberhez el akarta juttatni az evangéliumot. Menjetek tehát, tegyétek tanítványommá mind a népeket, kereszteljétek meg őket az Atya és a Fiú és a Szentlélek nevére. A keresztény tanítás is tiszteli a határokat, de nem a nacionalizmus, hanem a szubszidiaritás elve alapján. Ez az elv azt jelenti, hogy a közösségek azon a szinten oldják meg a problémáikat, ahol azok felmerültek. A szubszidiaritás az életközépkorban érvényesült leginkább. Ekkor még a nyugat egy egyetemes közösséget alkotott, amelyben a megkereszteltek Isten városának polgárai voltak, és egyedül a vallási kisebbségeket tartották kívülállónak. A keresztény nemzetek közössége a pápa tekintélye alatt egyesült, aki a világi hatalmat jelképező kardot bízta a császárra. Azonban a közjót a királyságok, hercegségek, vármegyék, apátságok, városok és falvak alacsonyabb szintjein is keresték. Persze akkor is voltak konfliktusok a spirituális és világi vezetők között, de ez a nyugati felfogás csak a 14. században gyengült meg a területi monarchiák felemelkedésével. Patrick Deneen, a Notre Dame Egyetem politológia professzora szerint a szekuláris nemzetállamok felé vezető úton a döntő fordulatra a katolikus-protestáns vallásháborúkat lezáró wesztfáliai békéig kellett várni. Többé nem az volt a legfontosabb, hogy mi az igazság, hanem az, hogy a keresztények eltérő teológiai nézeteik miatt ne támadjanak egymásra. Ez a hozzáállás végleg megpecsételte az egységes keresztény nyugat sorsát, mivel a nemzeti elvet a vallási fölé rendelte. Így erősítette a liberalizmus a nacionalizmust. Edmund Wallstein, egy osztrák teológus úgy véli, hogy amikor a nacionalisták ma jogosan azzal kritizálják a liberalizmust, hogy ez meggyengítette a hagyományos társadalmi kötelékeket, mint például a családot, a vidéki közösségeket, vagy éppen a kereszténységet, akkor elfelejtik, hogy egyes szekuláris nacionalisták ugyanezt tették. A francia forradalmi állam például számos helyi nyelvet, kultúrát és törvényt törölt el. De mi a helyzet ma? Adrian Vermeule, a Harvard Egyetem jogász professzora szerint a keresztények azt látják, hogy a gyakorlatban nincs sok választásuk, ugyanis a nyugaton csak két meghatározó út van. Az egyik a liberális globalizmus, a másik az ellene védekező nemzetállami gondolat. Egy keresztény elméletben nem lehet nacionalista, de a gyakorlatban nem csoda, ha a hagyományos értékeket védő nacionalistákat támogatja. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol hírlevelünkre is feliratkozhatsz.